Budapest kora reggeli utcaképe. Csak a szakavatott szemlélő érzékeli, hogy a minden nap látható, változó forgalmú nagyváros alatt egy másik, a nagy közönség számára láthatatlan város is létezik és működik. A főváros közműhálózatára gondolunk, amely a néhány centiméter átmérőjű vezetékektől az 5 méter belső átmérőt elérő alagutakig különféle rendeltetésű és működtetésű építmények. A zsúfolt belvárosi környezetben, de akár a zöldövezeti, kisebb forgalmú városrészekben is egyre nehezebb feladat a meglévő közműhálózat fejlesztése, felújítása. Az építési munkálatok rendszerint nem kímélik a környezetet, jelentős forgalomtereléseket és egyéb a normális életvitelt zavaró kellemetlenséget okoznak. Önök most egy olyan építés technológiával ismerkednek meg, amely kíméli a környezetet, termelékeny és biztosítja a nagyobb mélységben történő építés lehetőségét is. Ezen építés technológiát a hazai mélyépítőiparban, a mélyépítési tervezőintézetek és kutatóintézetek bevonásával a bányászati aknamélyítő vállalat fejlesztette és alkalmazza a 70-es évek eleje óta. Az építési technológia lényege, hogy a közművezeték építésére kijelölt nyomvonalon egymástól 200-600 méter távolságban dúcolt munkatereket, aknákat mélyítenek. Ezekbe az úgynevezett indító aknákba nagy teljesítményű hidraulikus préseket telepítenek. A hidraulikus rendszer segítségével előre gyártott vasbeton vagy egyéb anyagból készült építőelemeket rendszerint csöveket sajtolnak kívánt nyomvonalon a földbe. Az indítóakna mellett elhelyezkedő vezérlő állásban egymás fölött látszanak az olajszivattyú, az elektromos, majd a hidraulikus vezérlés egységei. A kívánt működtetésnek megfelelően elvégzett beállítások után, bekapcsolva a rendszert, működésbe lépnek a hidraulikus hengerek. A mechanikus tolórudazattal felszerelt hengerek 500 bár üzemi nyomáson a beáramló olaj hatására, amelynek mennyisége percenként 10-60 liter, egyenként 3080 kN erővel sajtolják előre az építőelemeket. Tekintsük meg a külszínről már nem látható cső alagútban lévő munkateret. Az építőelemek vasbeton csövek előre sajtolása során a cső alagút elején behatoló földet, kőzetet el kell távolítani. Ennek elősegítése érdekében az első csőelem előtt, ahhoz kapcsolva, egy acélszerkezetű vágó élpajzs halad. A kormányozható vágóél 1, a kiegyenlítő műhöz 2, a kormányzó hidraulikákon 3 és a helyzetrögzítő csavarorsókon 4 keresztül támaszkodik, biztosítva a homlokfejtés munkaterületét és a cső alagút kormányzási lehetőségét. A vágóélpajzson keresztül a munkatérbe omlott földet rakodógépekkel csillékbe töltik. Most nézzük meg a bányabeli kanalas rakodógép és egy kis páncélkaparó alkalmazását 2,2 és 1,4 méter átmérőjű cső alagútban. A csillékbe töltött kőzetet, földet az alagúton, majd az indító aknán keresztül a külszínre továbbítják és elszállítják.
Az építésgeodéziai mérési feladatok ellátására lézersugaras és hagyományos mérési eljárásokat egyaránt alkalmaznak. Az építési technológiával szemben támasztott méretpontossági, tűrési igény megköveteli, hogy az elemsor előre sajtolását kormányzással a kívánt szintben és irányban vezessék. A kormányzáshoz a vágóérre vonatkoztatott mérési eredményeket használják fel. Amint azt már említettük, a leggyakrabban használt sajtolásra alkalmas építőelem a vasbeton cső, amelynek átmérője 1-től 3 méterig, hossza 3,3-től 2,3 méterig, súlya pedig 3,6-től 16 tonnáig terjed. A következő képsorok egy teljes sajtolási, építési ciklust mutatnak be. A már besajtolt csővégről a nyomógyűrűt a sajtolóhengerekkel visszahúzva helyet teremtünk a következő beadandó cső számára. A csővégeket már a külszínen előkészítik a csőkötéshez. Most pedig lássuk a csővégek kötés előtti állapotát. A kötőelemek a gumigyűrű 1, amely a csővéggel együtt becsúszik a másik csővégen rögzített kötőgyűrű 2 alá, a két csővég közé illesztett fagyűrű 3 által megengedett mértékig. A kötésre előkészített csövet az indító aknába emelik, és a sajtolás beindításával megteremtik a csőkötést. Jól látható a kötés után szétlapuló gumigyűrű és az utólagos térkitöltéses szigetelés beépítéséhez kialakított 2 gyűrűs tér, 4 és 5. A következőkben a csőkötési folyamatot egyik munkahelyünkön látjuk. A vágóélbe benyomuló kőzet jövesztése, rakodása, majd az újabb csövek beépítése mindaddig ismétlődik, míg a hidraulikus rendszer nyomóerejét a vágási ellenállás és a csövek paláscsurlódása fel nem emészti. A fősajtoló állomás nyomóerejének meghatározott mértékű csökkenése után úgynevezett közbenső sajtóállomások beépítése válik szükségessé. Ábránknak megfelelően a sajtolás ezután már szakaszosan folytatódik. Előbb a közbenső, majd a főállomás nyomja előre a csöveket. A közbenső sajtoló állomás egy a csőalagút külső átmérőinek megfelelő, a csőrakatba iktatható acélcső, amelybe hidraulikus hengereket szerelnek. Ezek hidraulikus vezérlése szintén a külszínről történik. Az alsó ábra a működés előtti, a felső a működés utáni állapotát mutatja be a közbenső állomásnak.
Munkahelyi felvételeinken jól látható, hogy a hidraulikus hengerek működésének hatására az állomás utáni csőről hogyan csúszik le a közbenső köpeny. A közbenső állomással való előresajtolással egy időben folyik a vágóélben a kőzet rakodása, majd működésbe lép a fősajtoló állomás, és a közbenső állomási köpenybe sajtolja a követőcsöveket. Említettük már, hogy az egy aknából egy irányba sajtolható hosszakat a sajtoló állomások nyomóereje határozza meg. A nyomóerőt a besajtolt hossz függvényében növekvő paláscsurlódás emészti fel. A paláscsurlódás csökkentésére bentonitzagyot injektálunk a csövek külső palástjára. Nagy teljesítményű bentonitzagy keverő és előkészítő telepünket és az injektáló vezetékek már a csőrakaton belüli csatlakoztatását látják. Az eddig bemutatott technológiával évente mintegy 3-4 kilométer különféle rendeltetésű, illetve méretű csőalagutat építünk megbízóink rendelésére. Mindezek után essen néhány szó mélyépítési technológiánk legnagyobb háttéripari egységéről, a már bemutatott Rokla típusú csövek gyáráról és magáról a csőgyártásról. A Rokla csövek vasalása az úgynevezett acélkosár. Ennek automatizált gyártását látjuk a fővárosi vízművek Csepeli gyárában. És íme a kész acélkosarak, amelyek egymásba illesztve távtartókkal szerelve adják a vasbeton csövek vasvázát. Ezeket a vasvázakat sablonba helyezik, a sablont zárják, és az előkészített szerelt sablont a hengerlőgépbe helyezik, amelynek nagyfordulatú pörgetőhengerén az automatikus betonadagoló a sablont megtölti. Az így kialakuló cső anyagának tömítését a forgóhenger biztosítja. A sablonba történő hőérlelés után kizsalúzott termékek választéka látható a művek telepén.
A közműépítés és felújítás perspektíváját hazánkban is a közmű alagutak létesítése jelenti. Filmünk befejezéseként 2 már működő közmű alagutat mutatunk be, és ezek már a jövő létesítményei. 3 méter belső átmérőjű cső alagútban 2 egyenként 800 mm átmérőjű távfűtővezeték épült egy rendező pályaudvar alatt 10 méter mélységben, 150 méter hosszúságban. Itt a karbantartás bontási munkálatok nélkül kényelmes munkatérben végezhető. A Gancmávak gyártelepei között épült ez a 2 méter belső átmérőjű közmű alagút, amely biztosítja a közmű összeköttetést. Ivóvíz, sűrített levegő, gőz, kondenzvíz, elektromos és gázvezeték egy közmű alagútban. A beruházó teljes megelégedésére ez a közmű alagút immár 6 éve üzemel. Hagyományainkhoz híven a jövőben is készséggel állunk megbízóink rendelkezésére.